Látod neked ez a perverziót, hogy azzal a szartűzi játékkal hadonázol. El fog durranni a kezedbe, és tökön lövöd magad, meg engem. Rosszabb esetben. Szávasz Józsikám, mi van? Szávasz Józsi, lőjünk. Jó. Köszönöm neked szobát. Jaj, köszönöm szépen. A színpad a tiéd. De ez tök magasra megy, nem? Hülye, kurva jó. Ez jó! Ez jó volt. Most ez tiéd jön. Ilyenből adja gyufát. Ja, de szerintem 2-8 egyszerre. Ez jó volt, ez kurva jó volt. Miből? Miből? Ez valami jó. Nem menj vissza. Pislákol. Azt erre írták, hogy van valami késedelmi ideje. Én nem menjünk vele. Oké. Olyan. Nem megy olyan magasra mindegyik. De legalább látjuk. Aha, szóval ez ilyen trükkös. De ebből többet is lehet meggyújtani egyszerre, nem? Aha. Tök De jó. jó. Igen, de ahhoz még sok sört meg kell inni. De jó ez. Teljesen. Ja, hülye! Ilyennel szokták tolni ezért a kvékezést. Szoktak kvékezni ilyennel, bazd meg, meggyújtják, és Nem mondtad? egymásra lőnek. Bazd meg. Honnan lesz a húsz szerintem? Kicsit messzebbre kell tenni, mert itt a fal nagyon. Ennyi? Nem számoltam, de igen. Hallod, kvékezzünk már. A fasz. Izé kell csak valami védőszeremleg. Ne csináljad a Hát ez geci jó. Az mekkora puska. Persze. Még itt a köd Youtube-on mellett. mutatod videót, tehát geci nagy flash. Ez egyébként körülbelül 90 forint is úgy volt. Annyira megértem? Hallod? Annyit bőven megért. Ilyen cucc van nagyobba is, nem? Igen, de nem pont ilyen, de hasonló. Meg több lövető. Igen. Na olyannal szoktak kvékezni. Hülyék! Mindjárt jövök inkább. Gyere az autó mögé. Veszem segbe lőttem, bazd meg! Headshot. De ez innen még? Headshot. Másik! Oh! Féltelek! Ne féltsél, Tiszum! Nem fáj! Nem. Hogyne, bazd meg! Csak 2 headshotot is kaptam, geci. Vagy valami? Nem láttam. Nem! Anya, hogy... És meg se érzed, Akkor bazd is meg. féljek Csak vagy. büdös, kurva nagy. Megnézem onnan. Másítom? Csináld! Gyere ide! Na. Állj is fel, állj is fel, állj is fel! Nyújts meg! Normális, legyél! Hozd meg! Idén van az öngyújtó! Nálam! Nem normálisak. Én is majd Oh! Kaktusz öngyújtó! Headshot. Bazd meg! Hát, bazd meg videó volt. Ez a bazd meg videó.avi. A bazd meg videó.avi mentésre kerül. Létszes másokat is megalázod estéletben. Nem kezded meg, de basszus, hányjál szét magadon mindent. Én már nem akarok hányni. Adri még nem tudja, hogy ez videó. Roli! Állam meg nem fogad videóban. Annyira sokan vagyunk, megmutatom nektek. És nagyon sokan vannak WC-n meg Otherben. És mindig engem mondtak a videóban. Az Other meg a WC az így. Akik Otherben mentek, az a Neki a széthányt az ágyat, amit oda
Na, tehát annyit szeretnék elmondani, hogy nehogy félreértésbe essek, hogy én bombás dobozból iszok, de nem bombát. Mert a Roland megtanított engem Red Bull Jégert keverni bombából, bombás dobozba. Tehát nem kell ide 3 diploma, elég néhány kredit, és már tudom is, hogy ez hogy kell. Egy rózsaszín, nekem ezt kellene leszedni. Ó, már ez egy nagyon... Hova fogod terméket feltenni? Jöjjön már és úgy, oda. Oda nagyon. Szerintem mielőtt hazamész, bemész 304 bal, rögtön balra az első gépben. Egyben letöltjük eddig. Oda tehát 800.500 az a jelszó, és oda fő kell tenni. Ha ébren vagyok, ha nem. Ne videóz. Hát miért kell ezt megmutatni Gergő, tényleg? Miért kell mindenkinek megmutatni? Hát én sem mutattam meg azt mindenkinek, hogy...